Romhányi József, Szamármese. Csömörön élt az öreg dőreg öredöme. Annak volt egy csengeri csengős pörgeszűrű göndörcsődöre. De bármilyen pörgeszűrű göndörcsődör volt Csömörön, az öreg dőreg öredöme csengeri csengős csődöre, nem szerzett neki virgonc, kenceficés kancát időre az örökkön ődöngő lődörgő dőre öreg. Így hát, Csurik csorgatta csöbörbe könnyeit, és csúfos csődör csődöt mondott, az örökkön ődöngő, lődörgő, öreg dőreg öredöme csengeri csengős pörgeszőrű göndör csődöre. Szomszédságban élt a fösvény Szemere, annak volt egy nőstény Szamara. A Szamárnál szamarabb Szemere sem szerzett hamarább szamárfi szamarat, szomorú Szamara számára, ezért sok szemérme szamárkönyv szemerkélt, a Szamárnál szamarabb Szemere, szomorú Szamara szemére. Ám de mit csinált egy szép napon? Az örökkön ődöngő, lődörgő, öreg, dőreg öredöme, csengeri csengős, pörgeszőrű göndörcsődöre, s a Szamárnál szamarabb Szemere, szemérmes szamárkönnyet szemerkélő, szomorú Szamara. Na, mit csinált? Összvért.